Orvosok, ápolók, egészségügyi dolgozók gyűltek össze a Part rendezvényházban a Magyar Egészségügy Napja alkalmából, ugyanis a hagyományokhoz híven Mosonmagyaróvár önkormányzata is köszöntötte őket. Az ünnepség a himnusz után egy kis filmmel vette kezdetét, majd egyperces néma főhajtással emlékeztek meg a koronavírus járvány áldozatairól és a közelmúltban elhunyt orvosokról, majd Árvai István polgármester köszöntötte a résztvevőket, aki elmondta, a város önkormányzata pártállástól függetlenül mindenkor fontosnak tartotta az egészségügyben dolgozók elismerését, megbecsülését, támogatását. Ezért is, hogy visszaállhasson a megszokott ellátás a kórházban, egyszeri 72 millió forintos támogatást szavazott meg a képviselőtestület. Aki az önök hivatását választotta, ebben a járványban bizonyíthatott bátorságból, emberségből, kitartásból, odaadásból és önfeláldozásból is. Ezután szeretném megköszönni a kórházi dolgozók, orvosok, ápolók, mentősök, háziorvosaik, gyermekorvosaik és asszisztenciájuk erőn felüli munkáját, Mosonmagyaróvár város önkormányzata és a teljes lakosság nevében. További munkájukhoz kitartást és jó egészséget kívánok! A polgármesteri köszöntő után dr. Takler Ágnes, a kórház új igazgatója idézte fel a koronavírus járvány hullámainak legnehezebb időszakait, valamint arról biztosított mindenkit, hogy hamarosan újraindul a Karolina Kórház rendelőintézetben a megszokott ellátás. Bejelentem, hogy Mosonmagyaróvár város önkormányzatának köszönhetően a sebészeti típusú Matrix egység 2021. július 1-én a szülészeti nőgyógyászati osztály, valamint a szülészeti nőgyógyászati osztályhoz integrált gyerekrészleg terveink szerint 2021. július 15-én A kórházigazgató beszéde után a jubileumi jutalmak átadása következett. Köszöntötték azokat az egészségügyi dolgozókat, akik 25, 30, 40, valamint 50 éve vannak a pályán. Átadták a főigazgatói dicséreteket és a kinevezéseket, majd az önkormányzat is elismerésben részesítette a dolgozókat. Elsőként a címzetes főorvosi cím használatára jogosultak vehettek át díszokleveleket, majd polgármesteri elismerő oklevelet vehetett át a Mosonmagyaróvári mentőállomás dolgozógárdája és dr. Hati Krisztina főorvos a koronavírus járvány ideje alatt a Mosonmagyaróvári betegellátásban nyújtott kiemelkedő helytállásukért. Idén is döntött a képviselőtestület arról, hogy kinek ítéli oda a Mosonmagyaróvár város kiváló egészségügyi dolgozója kitüntetéseket. Ezúttal Vajszné Rózs Zsuzsanna körzeti ápoló, Szelec Katalin ápolási igazgató helyettes, valamint dr. Szukhentrunk Ágnes gyermekorvos vehették át a díjakat az évtizedek óta végzett gyógyító munkájuk elismeréseként. Nagyon-nagyon szeretem a betegeket, nagyon-nagyon mindent megteszek értük. És nagyon-nagyon szépen köszönöm én ezt a városnak, hogy én ezt megkaphattam most. Nagyon örülök a díjnak, és nagy megtiszteltetés számomra. Köszönöm szépen azoknak, akik jelöltek, és akik elfogadták a jelölésemet. Azoknak is köszönöm, akikkel együtt dolgoztam eddig, mert hozzásegítettek ahhoz, hogy sikeres legyek a munkámban. Hogy miért választottam az egészségügyi pályát, nem tudom, valahogy ez nekem nem volt kérdés. Mindenképpen betegekkel, illetve emberekkel akartam foglalkozni. Felmerült a pedagógus pálya először, és aztán mégiscsak az egészségügyi pálya mellett döntöttem, és nem bántam meg, mert nagyon szeretem. Nagyon örültem a kitüntetésnek, és nagyon megtisztelő volt számomra, hogy rám gondoltak. Hát rajtam kívül is még nagyon sok kiváló egészségügyi dolgozó van. Hogy én mellettem orvos, én nekem egyszerű volt a helyzet, mert én mindig orvos akartam lenni. Tehát nem volt más opcióm. Tehát én nekem teljesen egyenes úton vezetett az orvosi egyetemre. És az, hogy mellettem gyerekorvos, hát szeretem a gyerekeket. Tehát szerintem a gyerekeket, tehát az legyen gyerekorvos, aki szereti a gyerekeket, mert csak azt találja meg velük a hangot. A Semmelweis napi rendezvény végül a Mandala Trió műsorával zárult. Az ünnepség egészét július 10-én és 11-én, szombaton és vasárnap 8, 14 és 19 óraig kezdettel televíziónk adásán is megnézhetik.